Na sziasztok srácok, én Áron Gaming 13 vagyok, és ebben a videóban újra rivászozni fogunk, és nyomunk egy kört, és akkor utána nem tudom, vagy bemegyek YouTube is nézünk valami videót, de mondjuk úgy csaljátok, szóval szerintem inkább csak itt Rivals, de szerintem egy meccset tolunk, vagy kettőt, nem tudom. Szóval lépjünk is be. Ja, fresen játszok, azért leszögezem megint. És ne kérdezzétek, miért ilyen a hangom, azért, mert fáradt vagyok. Azért ilyen, de úgyis elmúlik utána. Na, mehet is. De nem már. Nem már most csal. Már most csal. Istenem. Már most csal. Ne! De fú! Hogy rohadnál meg! Fú! Én is dobjak molotovot? Na, maradjál azon, vagy nem tudom legyőzni sehogy, mert széjjel. Fú. Na, nem már. De nem már. Kezdek rosszul lenni ettől. Fú. Ha tetszik a videó, akkor lájkoljátok és iratkozzatok fel, mert engem ezzel tudtok támogatni. Nem már! Na, köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Következő videókban találkozunk. Addig is, sziasztok!